Hát, sziasztok, hello! Életmódváltásba kezdtem, tehát már nem is nagyon akarom a diéta szót használni, mert a diéta szót... Tehát a diétázás teljesen értelmetlen szerintem. Tehát a diéta az úgy, hogy van, tök értelmetlen dolog, a jó effektus mindenki ismeri, ha már másért nem, azért is értelmetlen a diétázás, tehát az én véleményem szerint. Ugye, mi a baj a diétával? A baj a diétával az, hogy nem csak kezdete van, hanem vége is. Tehát van egy vége neki. Azt mondod, hogy egy hónapig diétázom, egy pár hétig diétázom, 2 hónapig, 3 hónapig, fél évig mondjuk ez nem nagyon szokott olyan lenni talán. Nekem 3 év volt a leghosszabb diétám. Nagyon sokszor próbálkoztam a diétával. Úgyhogy van bőven saját tapasztalatom is. Hát nagyon sokszor, jó párszor mondjuk kinek mi a sok, ugye. Foglalkoztam diétával, de Isten igazából saját kútfőből is tudom mondani, hogy tökéletesen semmi értelme a diétának. Van egy vége, amikor abba a pillanatban beszart a halotta, hogy a jó Clint Eastwood bácsi mondaná. Abban a pillanatban ott vége is van a történetnek, véget ér a történet, és elkezdődik eleve a jó effektus elkezdődik, tehát ugye a diéta az egyfajta, az általában valaminek a megvonásával jár, jellemzően nagyon sokféle tápanyagnak, meg táplálékfélének a megvonásával, és az történik, hogy a szervezet azt egyfajta éhezésként éli meg, tök mindegy, hogy mit csinálsz, tehát ez mindegyik diétára vonatkozik, és aztán amikor végre hozzájut megint, mert abba hagytad a diétát, na abban a pillanatban elkezd gyűjtögetni a szervezetet, felhalmozza a dolgokat, például zsír, STB formájában, ami nagyon-nagyon rossz, sokkal ártalmasabb, mint hogyha hagytad volna inkább a fenébe az egészet. Tehát a diétáról én azzal véleményen vagyok, nem mondom, hogy rossz véleményen vagyok, hanem azt mondom, hogy tökéletesen értelmetlen. Tehát ebben a formában, ha csinálsz valamit, akkor úgy csináld, hogy eleve elhatározod, tehát hogyha belevágsz, azzal vágjál bele, hogy nem lesz vége, hanem egy komplet életmódot váltasz, amin aztán lehet csiszolni közben, sőt, hát nyilvánvalóan saját tapasztalataid alapján fogsz is rajta csiszolni, de Isten igazából elkezdesz egy utat, amin jársz, és azon is maradsz. Hogy az most milyen életmódváltás, arról akkor a továbbiakban végül is lehet most már beszélni. Tehát a lényeg az, hogy én azt gondolom, hogy csak az életmódváltásnak van értelme, annak, hogy diétázgatunk, és ezzel megnyugtatjuk magunkat, meg ez totális hülyeség. Semmi értelme nincsen a diétának. Egyiknek sem. Tehát így, hogy diéta formában semminek nincsen értelme. A 3 éves diétáról még talán gyorsban annyit, hogy aztán a diéta témát ezt le is zárjuk ezzel, hogy a Candida diétához hasonló diétán voltam, 3 évig tartottam. A Candida diéta az egy brutálisan erős diéta, tehát ott az, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag fényen élsz szinte. Egyébként a cukorbetegekéhez hasonló valamilyen formában, tehát ebben a formájában, mert ott is az van, hogy az a diéta, amit az orvos javasol a betegnek, vagy úgymond, tehát hát gyakorlatilag kötelező vétesz, az gyakorlatilag arról szól, hogy fényen éljen. Tehát a fényevőkkel egyezik meg tulajdonképpen, amit lehet. Tehát a fényt lehet enni, de azt is csak lightos formában, tehát az is csak akkor sem nincs benne szénhidrát, szóval az egy vicc. Tehát az egy vicc. Nyilvánvaló, itt most nem az 1-es típusú cukorbetegekről beszélek, mert teljesen nyilvánvaló, hogy ez egy másik történet. Tehát azért nézzetek utána, hogy mi az 1-es meg 2-es. Ennek a videónak most nem ez a témája, tehát nem akarom ennyire részleteiben eltérni szorosan a tájtól, tehát a szűk tájtól. Úgyhogy nézzetek utána, hogy 1-es, 2-es típusú cukorbetegségnél mi a különbség. A 2-es típusúnál konkrétan nem tudom megérteni, nem tudok egyetérteni azzal. És egyébként már új szemlélet van ott is, tehát ott is az orvosok között a szakmában már terjed egy új szemlélet, hogy azzal, hogy teljesen meg kivonják a cukrot, teljesen kivonják a szénhidrátot, még több termelésre serkentik, ugye, mert nyilván a szervezeted tud cukrot termelni, ezt tudni kell. Ez fontos egyébként, majd azzal kapcsolatosan is, amit mondani fogok, meg amit én csinálok. Ha nem viszel be egyáltalán cukrot, akkor ugye, tehát az inzulint azt vágjátok, ugye, hogy az ugye elszállítja, tehát ez fontos, mert a vérből a maradék cukrot, amit nem
tehát nem használ fel a szervezetet semmire, nem jó cukrot, azt ki kell valaminek szállítania, és hogyha semmi nem szállítja ki, vagy nagyon kevés, ami kiszállítsa, akkor az történik, hogy ugye ott marad a vérben, és érfalakra lerakódik, és egy csomó gáz csinál, csomó problémát csinál. Nem csak olyan gáz csinál, hanem egy csomó problémát is csinál. És a lényeg az a dolognak, hogy ma már az új szemlélet szerint valamennyi cukorszerűséget, vagy valamennyi szénhidrátot mindenképpen be kell vinned, hogy a szervezetnek. Tehát most már inkább arra mennek, hogy a szervezet egészséges működését célozzák meg, és nem az, hogy akkor semmit, most már semmiből semmit, fényen éljen a cukorbeteg. Ezt eddig is tudtuk, hogy ez egy fasság. Tehát én legalábbis eddig is tudtam, egész családom mindenki cukorbeteg, a családban jó formában az volt, hogy meg akik már nem élnek is. Elég jó tapasztalatom van a cukorbetegség terén sajnos. Nyilván én is hordozom a hajlamot, mert ugye ez egy genetikai hajlam, illetve genetikai úton ugye öröklődik a hajlam. Éppen ezért, mivel ráadásul 45 vagyok, nem árt ilyenkor már akkor is méretni a cukrodat, hogyha egyébként nem érzed, hogy gondod lenne, ugye a cukorbetegségről illik tudni azt, hogy nagyon alattomos gyilkos, tehát és szép lassan öl meg, úgyhogy te észre se veszed jóformán, hanem már csak elkezdek jönni a szövődmények, akkor lecsapják a kezed, lábadat, hát jellemzően a lábadat, illetve megvakulsz szépen, tehát elkezdődnek a komoly szövődmények úgy, hogy nem is tudtad. És lehet, hogy életedben akkor mérnek először cukrot, mikor már késő. Tehát tessék mérni a cukrot, és ezt most komolyan, tehát ez most nem, tehát ugye szoktam mondani, hogy hát ez most csak az én izém, ez csak az én véleményem, nem, ez nem az én véleményem, mérjétek, rohadtul mérjétek 40 fölött a cukrotokat. Akkor is, hogyha azt gondoljátok, hogy ti sportoltok, meg mozogtok, meg minden, igen, az leviszi a cukrot valóban, de lehet olyan betegséged, a hasnyálmirigyednek, vagy bármi hasonló betegség, ami igenis cukorbetegséget okoz, teljesen függetlenül attól, hogy te mennyit mozogsz. Tehát sportolók is vannak cukorbetegek, ne aggódjatok. Na azoknak milyen nehéz lehet. Na mindegy, mert ugye azoknak oda kell figyelni, hogy ne boruljon föl, mert akkor lemegy, nagyon túlzott mozgástól lemegy, és akkor kemény. Na mindegy, a lényeg az, hogy mérjétek a cukrot, nem kell feltétlenül pár ezer forint, egyébként 4000 forint egy rohadt cukormérő, meg kapsz is hozzá csíkot, tehát abban már van csík is, de most ez nem egy nagy cucc megvenni, de ha nem szeretnétek megvenni, meg úgy vagytok, hogy minek, mert egyébként tök okésak vagytok, egy mérés, nem mérés egyébként, de elmentek bármelyik olyan patikából van ingyenes vércukormérés, megmérik nektek, azt hiszem szerdánként van, mindegy, egy nap általában ki van jelölve, és akkor lehet menni, és akkor ingyenesen megmérik, ennyi. Megmondod, hogy ezt szeretnéd, az egész 2 percet szálljál rá, és igenis tessék megméretni. Ezt mindenkinek egyébként javasolnám, én azt gondolom, hogy munkahelyeken kellene ilyeneket szervezni, tehát én ezt nagyon komolyan veszem, ugye nyilván, mert mondom az egész családommal, hogy tehát ilyen szempontból brutálisan érintettek vagyunk. Hála az égnek, hogy komolyabb dolgokban nem, úgyhogy azért mondom, nem annyira, hát nyilván minden a családban akad egy rákos beteg vagy valami, de erre meg aztán tényleg oda lehet figyelni, ez nem egy olyan, mint a rák, hogy basszus, nem tudod, tehát azért egy rákszűrésre nem fog csak úgy natúrland elmenni, meg hogy, tehát azért az nagyon sokféle van, tehát ezt nem nagyon tudod szűrni, hát az majd akkor derül ki általában, hogyha fájdalommal jár, meg nem is súlypatkolsz, akkor az meg gond. Na, labort is nem, azt sem már csináltatni azért már 40 fölött olykor, ha más nem, ha mindent okésnak érzel, tehát ugye az első laborod jó, 40 év fölött, akkor mondjuk mit olyan 2 évente, csak úgy jelcesiból, amikor ráérsz, vagy úgy van szabin vagy valami, akkor menj egy vérvételre. Sőt, most már ugye vannak olyan dolgok, mint a húgysavszint, ugye koleszterin, amit most már géppel is lehet mérni, az összkoleszterint lehet géppel mérni most már otthon. Tehát otthoni géppel, nem olyan olcsó, mint a vércukormérő, de 10 000 forintok, tehát 12-14 000 forintok fölfelé lehet ilyet kapni. A csík az marha drága hozzá, de egy darab elég. Tehát gyakorlatilag az összkoleszterint tudod mérni vele, és tudjátok, van jó és rossz koleszterin, szintén googlizzatok rá, ezekre azért próbáljátok meg odafigyelni, és akkor nyugodtabban élhetitek az életeteket, hogyha ezek a dolgok rendben vannak. Főleg ugye a családban van érintett, vagy több érintett, vagy nagyon sok érintett, vagy mindenki érintett ezekben a betegségekben, amik ezekhez kapcsolódóak, ugye szív, koszorúér, stb. Bármilyen szívinfarktus, szívbetegség. Ha ilyenek voltak a családban, akkor bizony. Meg hát ugye mondom a cukor, stb. Tehát ezeknek is utána lehet könnyedén nézni, hogy mik ezek a betegségek. Szív- és érrendszerbetegségek.
Az életmódváltás az ugye egy olyan diéta, úgy veszük, aminek a vége az majd a haláloddal végződik, tehát onnantól kezdve, hogy eldöntötted, hogy életmódot váltasz, és ezt csinálod is, onnantól kezdve az életed végéig szól. Ezt tudomásul kell venni, amikor ezt elkezded. Nem kamúzni, nem bekamúzni magadnak, hogy persze, elkezdem, aztán hogy meglátom, és akkor én úgy tervezem, hogy nem. Rohadtul el kell határozni, és ez nem is kell, hogy kérdés legyen számodra. Nagyon jó, ha vannak olyan személyek, nekem például párom iszonyatosan sokat segít ebben, hogy ez működjön, az nagyon jó, hogyha ebben támogató a családod, mert hogyha nem, akkor nagyon nehéz lehet kitartani akár. Egyet kell megérteni, amikor életmódváltásba kezdesz, annak tudatában kell tenned, hogy ezt magadért teszed, és nincs más mód. Egy más mód van arra, hogy egészséges maradj. Ugye öregszel, tehát ezzel nem tudsz mit csinálni. Tehát ez elfogadod, vagy sem, ez így van. Idősödsz. És nem tudsz mit csinálni. Ez egyébként fiatalokra is vonatkozik. Jó, már most így gondolkodnak, hogy majd ez így lesz. Tehát nem baj, ezeket elmondja nekik valaki. Idősödsz, és ezek a dolgok jönnek el maguktól. És egy más mód van ezeknek a... Tehát nem, az a baj, tehát azt kell megérteni, hogy a gyógyszerszedésről beszélek, meg a nyugati orvoslásról. Egyet kell megérteni, a nyugati orvoslás egy rakás szar, a nyugati orvoslás az annyit tud, hogy a tüneteket kezelgetjük, pacsmagolgatjuk, azért, mégpedig leginkább azért, egyrészt mert nem értenek nagyon hozzá, de értenek is hozzá, kutatások nagyon szép dolgok, csak valójában meg az egész történet arról szól, hogy minél több gyógyszert tudjanak belé tömni, mert az nagyon jó pénz. Tehát ez a világ, ez itt egy anyagias világ. Itt mindenki a pénzért csinál minden nagyjából mindenki. És ne várd el azt az orvosodtól sem, meg a kórháztól sem, meg semmitől sem. Hát a kórházban is, hogy miket csinálnak meg azért, hogy több fejkvótához jussanak, az valami brutális, gyerekek. Vagy akkor azt mondod, hogy oké, majd teletömöm magam gyógyszeremmel, nem probléma, mert hát ez az élet, ilyen az élet, aztán kész, csók, jó napot kívánok. Hát gyógyszerekről gondolom nem kell elmondanom, hogy gyakorlatilag tönkre cseszed a szervezetedbe vele, még azt is, ami még jó volt eddig. Tehát mondjuk, ha elkezdesz gyógyszert szedni, kicsit durvábban, ugye nyilvánvalóan, mert ugye komolyabb betegségekre azért szépen lehet szedegetni, ami nem étrendkiegészítő, hanem gyógyszer, effektíve gyógyszer, tehát vegyszert tömsz magadba, ezt tudni kell. Tehát ezt így kéne mindenkinek felfogni, hogyha gyógyszert szed, akkor vegyszerrel tömi a szervezetét, ami teljesen idegen a szervezete számára, méreg. Konkrétan mérgezi a szervezetét, tönkre cseszed vele a májat, tönkre cseszed vele a vesédet. Mivel ezt tudom, hogy ez igen, így működik. Tehát a gyógyszerekkel teletömnek, pusztán egyszerű anyagi okokból, haszonszerzés okán, innentől kezdve te ebben a történetben a legkisebb tényező vagy, egy a lényeg nekik az, hogy te minél tovább tejeljél, és minél tovább tudjanak többni gyógyszerrel. Az, hogy te meggyógyuljál, az eszük ágában nincsen. Tehát téged meggyógyítani az orvoslás nem fog. Arról beszélek, amikor olyan betegségekkel él együtt valaki, amik iszonyatosan megkesétik az életét, és valószínűleg élete végéig fognak tartani, de azért meg rátuk már egy rakat gyógyszert, hogy minél szarabb és szarabb legyen, ami annyira... Nem az a cél, hányszor hallottatok már hírt, hogy végre megvan a rákrendszer, és ez teljesen eltűnik. Teljesen eltűnik. Azok az emberek véletlenül meghalnak balesetben, eltűnnek, sose halljuk őket. Ki tudja, kapnak egy valakpénzt, hogy tűnjenek el még a földszínéről is. Franc tudja, de a lényeg az, hogy valószínűleg 1 millió dolgot meg lehetett volna már gyógyítani, ez senkinek nem érdekel. Egy picit józan észre belegondoltok, senkinek nem érdekel ez, tehát a gyógyszergyáraknak, meg senkinek nem érdekel ez. Az orvoslásnak úgy, ahogy van, nem érdekel. Az orvos szakmának nem érdekel gyógyítani, hanem tünetek kezelgetése, kicsit jobban érez magad, úgy érezd, hogy neked jobb, valójában meg rohadtul nem jobb, mert tele vagy tömve gyógyszerekkel. És vannak olyan emberek, akik 20 akárhány szem gyógyszert írnak föl, meg ilyenek, tehát egyszerűen vicc. És akkor utána nézzétek meg, mennyi mellékhatása van egy gyógyszernek, brutálisan sok mellékhatás, és aztán meg a mellékhatásokra írnak föl megint gyógyszert, és amikor már az is évek alatt beállt, tehát évek alatt ugye egyre romlott a mellékhatás, akkor megint írnak fel gyógyszert, aminek megint lesz mellékhatása.
Tehát egyszerűen félelmetes, ahogy itt kezelik nyugaton ezeket a dolgokat. Keletivel nem vagyok annyira tisztában, hogy pontosan hogy működik, de ez biztos, hogy nem működőképes, ami itt van. Illetve működőképes anyagilag, gazdasági szempontokat figyelembe véve, de az embert nézzük, az embernek ez nagyon rossz. Tehát ez valami szörnyű, minden szempontból. És szavulunk, mint a legyek. No. Tehát a lényeg az, hogy ez az egyik út. Remélem eléggé elrettentő volt, amit mondtam. A másik út pedig lehet az, amit már mondtam, hogy akkor úgy döntesz, hogy akkor kompletten életmódot váltasz. Ezt lehet többféleképpen tenni. Alapvetően, ami rendkívül fontos, az a mozgás, vagy fontos lehet, az a mozgás, és a táplálkozás. Tehát ez a két nagy terület van, ami ugye, tehát, hogy mit teszel, mit viszel be a szervezetedbe, ez, hogy az vagy, amit teszel, ezt mindenki ismeri, és ez így is van. A másik dolog pedig a mozgás. Tehát az, hogy mit viszel be a szervezetedbe, sajnálatos módon, akik városban élnek alapvetően, azoknak eléggé be van ez így határolva. Szerencsére most már azért lehet azt mondani, hogy most már azért ott tartunk így 2019 tájéken, hogy azért most már vannak reformok ezen a téren. Mit tudom én, a laktózmentes tej, meg a szénhidrát csökkentett termékek, az olyan, mint hogyha ki kellene belőle vonni a szénhidrátot, ami egy marha drága technológia lenne, és azért drágában adják, szóval egy vicc az egész. De jó, oké, rendben van, de majd erről is beszélek, amikor talán az én életmódváltásomról végre már átérek egy következő videóban. És akkor majd el fogom azt mondani, hogy azért ezt hogyan lehet egy picit talán kompenzálni. Általában az van, hogy ez nem tetszik az embernek. Sokkal egyszerűbb a gyógyszereket bekapkodni, és akkor megint havajozok. Még egy évet kiúztam, jaj de fasza, még egy évet kiúztam, jaj de fasza. Konkrétan megint azt mondom, hogy családban volt egy személy, aki azt mondta, hogy még, mit tudom én, most még megműtenek, vagy az lesz, és akkor majd még egy-két évet kihúzok így, meg mit tudom én, hát ő konkrétan másnapra vagy harmadnapra meghalt, mikor ezt mondtam, mert pontosan nem tudom, mert a családból voltak ott nála. Tetszik érteni? Tehát mindig azt gondolja az ember, hogy még van időm, még majd, aztán még szépen halogat, aztán utána nem tudja senki, lehet, hogy következő pillanatban lesz vége a történetnek, akkor meg már elég késő lesz. Tehát kapkodja a gyógyszert, még kihúzom vele eddig, meg már ezért, meg mit tudom, meg főleg, ha már gyerek van, meg a gyereke van valakinek, akkor már gyakorlatilag a saját egészségével nem is nagyon törődik, csak a gyerekének legyen oké minden. És akkor tulajdonképpen tojik rá, bekapkodja kis gyógyszert, aztán kész, nem figyel oda arra, hogy mondjuk az ne gyógyszer legyen, eddig csak lehet, ha esetleg étrend kiegészítő, ami bio, valami természetes anyag legyen, nem nagyon figyel oda arra. Na, de szerencsére mondom, vannak már reformok ezen a téren, az emberek gondolkodás azért, hála az égnek, azért ezen a téren kezd már egy kicsit javulni. Még az egészen nem túl okos embereknek is azért látok olyat, hogy igenis elmegy errefelé már. Tehát már őt is kezdi megérinteni ennek a szele, illetve belegondolunk a régi paraszti világban szocializálódott embereknek, vagy abból érkezőknek, vagy abból a kultúrából érkezőknek, ez abszolút benne van a vérébe, hogy nem azért kell megenni, amit tudom, milyen fisfos fehér kenyeret, vagy hát jó fehér kenyer az övék is, de tehát amit a boltban megkapsz, és a különböző ízfokozók, meg minden szívszar benne van, ami jó igazi parasztkenyeret, amit ő maga, vagy esetleg ott a helyi malomból tudja, hogy nincs benne semmi mérgező, stb. Meg őt meg... Hát az, hogy ez városméretekben nem működik, tehát ugye ezt tudjuk, tehát hanem ott mondjuk falun működik, vagy olyan településeken, kisebb településeken működhet, ahol megtermeli magának, ő neveli fel a tyúkot, tudja, hogy mit evett az a tyúk, levágja, akkor tudja, hogy mit evett meg a disznót, meg a többit, meg a marhát, ő pontosan tudja, hogy mit evett az állat, és nem pedig mindenféle szívszarral teletömött ilyen ipari izéről van szó, cuccról van szó, hanem egy jó minőségű hús, jó minőségű alapanyagok mennek be a szervezetbe. No, de azért városi szinten is vannak lehetőségek, és akkor most már tényleg, amikor majd rátérek arra, hogy én mit csinálok, meg mit kezdtem el, akkor azért majd talán remélem, hogy rátérek ezekre a dolgokra is, hogyha eszembe jut, hogy azért mik a lehetőségek. Biztosan fogok erről beszélni, hogy azért városi környezetben is mik a lehetőségek erre, hogy azért ez rendben legyen. Addig is házi feladat, nézzetek utána a ketogén diétának, meg a paleo diétának, tehát azt előjáról belárultam, hogy ezeknek az alapjain, tehát ezekből raktam össze a saját verziómat, ami tudom, hogy rám jó hatással lesz, meg nekem az lesz a jó, elhagyva belőle azt, amit én nem gondolok jónak,
és ebből raktam össze a történetet. Aztán, hogy milyen eredménye, erről majd be fogok számolni akkor a következő videóban.